kenyeret. Kutat kertjében, pincében almát, és jócskán hasított fát, fűtenivalót. Ezentúl repült az idő. A kis királylány napról napra vidámabb lett, és még szebb, ha lehet. A tenger, mint hatalmas dajka, táplálta őket, vizet, levegőt rakva elébük homokasztalára. Kivirult a kert, az olajlámpás ragyogott, és puha volt az ágy, a párna. A nyitott tűzhely, mint olvadt arany, s a gyümölcsös kifogyhatatlan. Mégis a kisfiú egy napon hazavágyott. Megköszönve nagylelkű adományát, először a tengertől vettek búcsút, aztán a háztól. Elfújták a lámpást, kioltották a tűzhelyet. Most már gyógyultan, kéz a kézben keltek útra visszafele, Tükörországból a földi világba. Magammal viszlek. Így a kisfiú, s a királylány boldogan engedett. Óvatosan megkerülték hát Tükörország királyi székhelyét, nehogy a kislányt fogva tartsák. Meddig mentek a senki földjén, majd meg a lámpák erdeje alatt? Ki tudja? Nap nem mérte idejüket, boldogságuknak sem volt ideje. De bármennyi idő is telt el, jókedvűen és jó erőben érkeztek Tükörország peremére, arra a bizonyos határra, mit egyetlen keskeny üveglap választ el a földi világtól. Itthon vagyunk, mondta a kisfiú, és azzal átléptek az üveglapon. Azaz, hogy csak átléptek volna, mivel valóban csak a kisfiú jutott keresztül, míg a kislány az üveg túlsó oldalán rekedt. Hiába volt ezután minden. Hiába fordult vissza a fiú. Tapadtak sírva két felől a papírnál is vékonyabb, a semminél is láthatatlanabb üveglapra. A két hazát ezentúl áthághatatlan határ vágta ketté, a tükör és a valóság határa. Sokáig sírtak még, és nézték egymást. Aztán a kislány arca szerte foszlott. S a tükör lassan megint csak tükör lett. Azt mutatta, mi elébe került. Egyedül azt, és semmi mást. A kisfiú elébe állva, ezentúl csak önmagát látta benne. Soha többé nem juthatott el Tükörországba.